Hagyjatok már egy lej! 7 éve a Félsziget Fesztivál magyar fesztiválnak indult, csak magyar fellépőkkel. Kinőtte magát, és egyre több a román látogató. Kérdés az, hogy hogyan élik ezt meg a fesztiválozók. A Félsziget Fesztivál az magyar vagy román fesztivál inkább? As far as I know, it is organized by Hungarians, but nagyon-nagyon magyar szerintem. it is held in Romania, so I guess it's a Romanian festival. Mind a kettő. Hogy jött a Félsziget, hogy Romániában kell egy fesztivál? Hát egészen pontosan úgy jött, hogy megkeresett minket két fiú, akik itt Marosvásárhelyen élnek, azzal, hogy ők szeretnének csinálni egy Félsziget nevű rendezvényt itt Vásárhelyen, és zavarna-e minket, hogyha így hívnák ezt a rendezvényt. Ez volt az első momentum, akkor mondtuk, hogy nem zavar, csinálják, aztán a következő évben visszajöttek, és akkor mondták, hogy megcsinálták a rendezvényt, és hogy elég jól sikerült, de hát az ő lehetőségeikkel rögtön elsőre nagyjából túlnőtt, vagy legalábbis be kellett lássák azt, hogy azért ebben segítségre szorulnának, és hogy nincs kedvünk közösen csinálni velük, és akkor mondtuk, hogy de. Ez egy kissé romános magyar fesztivál! It's not about countries or nations. Azért őszintén sok román is van, de vegyes. It's about people. És attól függ, hogy milyenek az emberek. Az a mi feltételünk volt, hogy ha mi beszállunk, akkor azért szeretnénk elmozdulni ebből a magyar diák rendezvény koncepcióból, mert hogy azt gondoljuk, hogy Romániában nem lehet és nem is érdemes úgy fesztivált csinálni, hogy csak és kizárólag a magyaroknak. Romanian Festival! No. Az a baj, hogy az elején tényleg magyar fesztiválnak indult, de amennyire nem szentségelek. It's open for everybody. Lassan román! Vegyes. Hátrány az, hogy ez egy magyaros fesztivál? Eddig az volt szerintem, most idén én azt gondolom, hogy elmozdultunk erről a holdpontról. Tehát az elmúlt években annak ellenére, hogy a programja valamennyire mindenkinek szólt, hiszen ugyanúgy voltak román zenekarok, ugyanúgy voltak nemzetközi fellépők, mondjuk nem ilyen nagy nevek, de ennek ellenére a látogatottságban ilyen majd 90%-a volt a látogatóknak magyar, mármint elsősorban itt élő magyarok természetesen. Most szerintem ez elmozdul ez az arány, vagy legalábbis az elővétel azt mutatja, hogy most sokkal többen jönnek a távolabbi részeiről Romániának, akár Bukarestből, Jasból, Brassóból, különböző olyan területekről, ahol már egyértelműen azért román többség van. I think most of the people here are Hungarians from Hungary or Romania, I don't know, but they're Hungarians, most of them. Az elővétel alapján nagyjából 40% lesz idén szerintem a román arány, ezt a napi egy még azért módosíthatja, úgyhogy egy kicsit csökken a románok aránya. És reméljük, hogy egyre magyarabb lesz. Hát mi ezt akarjuk, aztán meglátjuk. Kiszorítják a magyarokat. Téged zavarna, ha több lennél a román? Nem, mivel itt élek és ezért. Már hozzászoktam. Mindig jött ez, hogy hozzuk el a Republikot, meg az Eddát, meg a nem tudom kicsodát, tehát azért azt gondolom, hogy mostanra ezzel szakítottunk ezzel a hagyománnyal, és akik ma mondjuk magyar zenekarok itt vannak, azok szerintem teljesen vállalhatóak a románok számára is. A román erősebb a metal. Igen? Metalba, és a magyarra, nem a folkba. Mint a Republik, ilyesmi. Do you know some Hungarian music? No, to be honest, no. I'm sorry. Not quite. I like Transkava. Transkava, I like. Transkava? Yeah, something like that. Nem tudom. Tancsapda. And you like? Yes. Igyekszünk úgy összeállítani a programot, ha megnézitek, hogy mindig, amikor párhuzamosan valahol mondjuk egy magyar produkció lép föl, akkor egy másik helyszínen legyen éppen román vagy nemzetközi produkció. Egyetlen egy együttes hallgatok románt. Melyiket? Suye Paparude. És ez milyen stílus? Hát ilyen kurva jobbulis stílus. Zdobsizduk például, akik most nincsenek itt, de tavaly itt voltak. Luna Mar, Vica Divi, Suye Paparude és ezek. Most, hogy jött a Tiesto, ez inkább ilyen house-szám, ezeket nagyon szeressük, de
hogy inkább jött volna a magyar szám, meg MC Over jött volna, vagy mit tudom én, akár ki. Punyos Pityu, Body Gusti, meg ezer. A román vagy a magyar a jobb? A magyar. Hát de mondjuk én ezt szeretem, mindig szerintem szar az összes, de mit szeret? Külföldi. Ha jól értem, akkor Bukarestben írják alá a szerződéseket, viszont leginkább magyar nyelvű célközönségnek szól a fesztivál? Hát, hogyha úgy pozícionáljuk a szponzoroknál, hogy ez magyar célközönségnek szól, az gond. Én csak annyit akarok mondani, hogy ma láttam a műsorfüzetbe, hogy a magyar rész az nagyon előkelő helyen van, és a román szöveg minthogyha egy olyan kis melléklet lenne. Én magyar vagyok, de nekem ez így feltűnt, és arra gondoltam, hogy akkor mit szólnak a román kollégáim vagy fesztiváltársaim ehhez. Az volt mindenütt a kikötés, hogy a kommunikációban azért az ország hivatalos nyelvét használjuk, hogy egyébként legyen megfelelő arányban román és nemzetközi produkció is. Van sajnos a két ország viszonyában még mindig azért bőven mit javítani, és hát nyilván most egy picit izgultunk is, hogy most itt volt ez az Újpest-Balhé, hogy most ez mennyire fogja rányomni a bélyegét arra, hogy majd valahol valaki ennek kapcsán bepróbálkozik, de egyelőre úgy tűnik, hogy nem. Szoktál románokkal bulizni? Hát Romániában élek, úgyhogy sajnos együtt bulizni velük. Persze, jók a csajok. Mindenki szeret mindenkit. Hippi. Nincsen különbség szerintem, csaj. Ugyanaz, csak más nyelven beszél, szóval. Buliztam együtt románokkal, és nagyon jól éreztem magam, és ők is jól érezték magukat velem. Tehát nekem ez működik. Feszültség. Értem. De mi a kérdés? A fesztiválozók között nincs ebből konfliktus, hogy egyre több a román, lassan fele-fele arányban vannak, ahogy mondtad, mindenki iszik alkoholt, nincsenek ilyenfajta összetűzések? Eddig nem volt, hál' Istennek, illetve az elmúlt években érdekes módon volt egy-egy olyan jelenet, de azok sem voltak igazán nagyon problémás, vagy nem lekezelhető helyzetek, hogy a magyarság részéről van egy picit az a fura helyzet, vagy legalábbis a magyarság egy része, inkább úgy mondanám, hogy a székelyek részéről, hogy ők ugye azért egy ilyen nagyon nehéz sorsú nép olyan értelemben, hogy ők azért úgy tudták megőrizni a magyarságukat, vagy a székelységüket, hogy így nagyon komolyan ellenálltak itt mindenfajta román hatásnak, és ebből fakadóan néha átesnek a ló túloldalára, és így önmagában voltak olyan jelenetek, amikor mondjuk azt láttuk, hogy a nagyszámú székely fiatal itt van, és mondjuk meglátnak románokat, és akkor az irritálja őket, hogy mit keres itt az ő rendezvényükön a román, és akkor egyfajta ilyen kötözködő hangnemben lépnek föl. De aztán egy igazán komoly balhék nem voltak, ezért aztán egy picit féltünk, hogy most, hogyha nő ez az arány, akkor esetleg megnő ezeknek a jelenségeknek is a száma, de nagyon úgy tűnik, hogy egyelőre nincs ilyen probléma, remélem, hogy nem is lesz. Nem tudom. Vannak ilyen feszültségek? Nem igazán, de lehet. Kicsi azért van, nem azért? Van feszültség az egész témában szerintem. Soha Erdélyt nem adjuk el, apja! Szerintem együtt tud, és csak azért mondom ezt, mivel én nem tapasztaltam ennek az ellenkezőjét. Amúgy ha ott nem lett volna Tiësto, akkor kurva jó buli lett volna, de így minden hülye faszom román bejött, és így elbaszták az egész félszigetet. Nekem rengeteg román barátom van, és nem is haragszok egyikre se, tehát szerintem ilyen etnikai jellegű probléma nincsen. Ide olyan emberek jönnek, akik ezt a fajta zenét szeretik, és ők nem azért jönnek, hogy most román vagy magyar. Így van, ide bulizni jönnek az emberek, és nem azért, hogy verekedjenek, vagy valami. Van egy kicsi feszültség, már csak amiatt, mert román és magyar. Ez így mindig van, ez egy alap témája. Aztán szerintem jó buliba, és kicsit több szesz és téma, elmúlik. El szokott múlni. Aztán hogyha nem eleget iszak, akkor nem. Az alkoholt a magyarok bírják jobban, vagy A magyarok. Akinek több pénze van érted. Segít az együttélésben egy fesztivál? Nem akarok ilyen nagyon-nagyon csöpögős optimista lenni ebbe a dologba, mert közben szerintem azért látjuk azt a jelenséget akár Magyarországon, akár itt, hogy azért mindig vannak olyan emberek, akik egyébként ezzel nem tudnak megbékélni, hogy együtt kell élniük másmilyen emberekkel. De én azt látom, hogy a fesztiváloknak általában a közönsége messze toleránsabb, mint az átlagember. És ilyen értelemben én remélem, hogy ezen a fesztiválon is pozitív példákat fogunk látni.
és köszönjük, hogy kaptunk egy lejt! Ez amúgy tényleg jó fesztivál.